Mi kommunista szívvel indulunk, és bennünk a népünk reménye. Kellemes szép napot kívánok, elvtársak és elvtársnők, ez itt a Workers and Resources Soviet Republic-nak a bemutatója. Úgy gondoltam, hogy akkor nézzük meg ezt az A kategóriás játékot, amely méltán pályázhat 2024 legjobb ilyen műfajú játékára. Na de a műfaji meghatározással azért problémában vagyunk, mert hogy milyen játékról is van szó. Városépítő? Hát igen, lehet benne várost építeni, de emellett ugye foglalkozunk kell a szállítással, a közlekedéssel, akkor már átmegyünk egy kicsit a sínstratégiák, illetve a Transport Tycoonnak az irányába, és akkor még nem is beszéltünk, hogy ez egyben erőforrás menedzsment játék is, szóval akkor így méltán kiérdemli a hibrid játék nevet. Akkor én igazából nem is húznám tovább az időt, hanem elkezdeném a játékot. Annyit még róla, hogy a játék egy szlovák fejlesztőnek a terméke, a Free Divisionnek, és a Hooded Horse a kiadó, aki egyébként az Andrew City Life YouTube oldalán már bemutatott Old World játékot is kiadja. Magáról a fejlesztőről pedig annyit kell tudni, hogy eddig inkább helikopteres játékokat adott ki, és tulajdonképpen az első nagy projektje a Workers and Resources Soviet Republic, amit szerintem vagy csak Workersnek, vagy csak a játéknak fogok nevezni, mert ezt így mind megjegyezni, kicsit sok ebben a 40 fokban. Kezdjünk akkor neki egy kampányjátéknak. Annyit még el kell mondanom, hogy a fejlesztők szlovákok, tehát van közük az egykori szovjet érához, de nem oroszok, nem ukránok, hanem ők szlovákok, és nekem van egy olyan érzésem, hogy nem is Pozsonyban van a székhelyük, hanem Kassán. Hát ez majd igazából részletkérdés, de az minden esetre örvendetes, hogy úgy tűnik, hogy a kelet-európai játékfejlesztés is kezd feljönni, gondolva arra, hogy egyébként egy másik fejlesztő, pedig a Junctions nevezetű játékot fejleszti most, amely majd egy ilyen közlekedés szervező játék lesz, és ez 2025-ben fog majd megjelenni első évben. Egyébként, hogyha itt vagytok, akkor nyugodtan köszönjetek be a chaten, örülök neki, válaszolni és fogok, mert most már 2 monitor van, úgyhogy mindent látok és hallok, legalábbis reményeim szerint. Én innen tuti, hogy nem fogok kilépni, amíg játszok, mert iszonyat érzékenyen reagál rá a játék, szóval ebből a szempontból nem egy Twitch kompatibilis darab, de azért remélhetőleg egyéb szempontból pedig igen. Kezdjük akkor neki a játéknak, a kampánymódot fogom választani, és hogyha te játszol, akkor ez tökéletesen magyar formában, tehát magyar nyelven is tudod játszani. Én most azért a kampánymódot fogom játszani, mert vannak akik a Twitchen, illetve majd később, amikor ez YouTube-ra kikerül, a YouTube-on is követnek és nem magyar anyanyelvűek, és van, akit személyesen is ismerek, és kérdeztem, hogy hát miért követtek, hiszen hát nem azért, mert nem örülök neki, csak hát ugye nem tudtam, hogy hát én magyar nyelven streamelek, magyar nyelven magyarázom el a játékokat, és hogy hát miért is nézed akkor, hogyha ez magyar nyelvű. Hát mondja, hogy azért, mert hogy a játék maga viszont angol, és akkor így azért érti, hogy mi történik. Úgyhogy akkor most erre gondolva, meg tekintettel arra, hogy az előző Twitch-et is fele részben külföldiek követték, mondjuk az, aki Romániából volt, az valószínűleg erdélyi magyar lehetett, de aki Franciaországból vagy Csehországból, ő nyilvánvalóan nem beszél magyarul, tehát akkor ezért ennek következtében én most hagyom angol nyelven ezt a játékot.
lássunk is neki akkor a kampánynak, új köztársaság születik, új szovjet köztársaság. Ez lényegében egy ilyen keveréke a tutorialnek, illetve a rendes játéknak. Azért ezt választottam, mert ugyan 2019-ben jelent meg ez a játék, Early Access-ben, 2019. március 15-én, és 2024. június 20-áig kellett, hogy elteljen az idő, ami nem kevesebb, mint 5 év, hogy teljes pompájában is megcsodáljuk. Ez idő alatt folyamatosan figyelemmel követtem a fejlesztési naplókat, nem kevesebb, mint 100, de az is lehet, hogy talán 105-106 ilyen fejlesztési napló látott napvilágot, mindig valamit bővítettek rajta. Tehát valamikor a villamos csinálták meg, valamikor a csillés szállítást, és így tovább. Valamikor azt, hogy a rossz fiúkat, hát a rendszer ellenségeit kérem, hiszen Szovjetunióról beszélünk, nem biztos, hogy ők rossz fiúk, de a rendszer ellenségeit be tudjuk vitetni a nagy fekete autóval, és mindig valamit bővítettek rajta, és így ezért ez egy baromi nagy csomag lett, és azt gondolom, hogy még ezért az árért is bőségesen megéri. Ezt mutatja egyébként az értékelése is a játéknak, amely 91 és 84% az illetve a legutóbbi értékelés, talán fordítva, de ez egy ekkora kaliberű játék esetén nagyon-nagyon jónak számít. Abból gondolom egyébként, hogy Kassán van a cégnek a székhelye, hogy állandóan ez a Kassa kép jön föl. Különböző időpontokban jönnek föl ezek a lakótelepek, kassai lakótelep. A kassai lakótelepről egyébként érdemes tudni, hogy amikor Ferenc pápa oda látogatott, Kassa egyik nyomornegyedébe még akkor térkövezték, illetve kövezték le, vagy akkor aszfaltozták az utat, hogy ne legyen annyira brutál. No kérem szépen. Akkor itt van Nikolaj Mikhalov, és remélem, hogy hallatszik ez az agymenés szovjet zene is, aki el fogja nekünk magyarázni az alapokat. Na és azért nem ide tettem, hanem ide a képet, hogy láthassátok. Jó, hát ez a szokásos Mouse Control című történet, ez nem egy nagy dolog, viszont amit már rögtön érdemes észrevenni, hogy egy hatalmas nagy térkép áll rendelkezésünkre, és ezt itt mind be lehet majd építeni. És akkor tulajdonképpen ennyi volt, ami az irányítással kapcsolatos, viszonylag egyszerű irányítani, tehát ekkora borzasztó nagy térkép áll rendelkezésünkre, és valószínűleg, hogy ezért is nem készült olyan nagyon profi grafikával szép, de nem azt mondom, hogy mondjuk egy City Skylines 2. Cserébe viszont a gépedet sem eszi annyira. Jobb, tehát akkor 2 darab szomszédunk van, vannak ugye a baráti szovjetországok, illetve van az imperialista nyugat, akiket nem szeretünk, hiszen ők az ellenségeink, de ez már azért ugye 1960, itt a hidegháború, itt még azért emberkednek egymással, de utána majd fokozatosan enyhülnek, de azért deklaráltan utáljuk a nyugatot. Viszont tőlük is tudunk majd vásárolni. Kétféle pénz létezik a játékban, egyrésztől a finom rúbelecske. Finom rúbelecskével lehet a baráti szocialista országoktól vásárolni, másrésztről pedig a dollárral pedig az imperialistáktól fogunk vásárolni, hát olyan, hogy nem szeretjük őket, de vásárolunk, adott esetben még külföldre is megyünk, az elit mondjuk külföldre is megy, nem ismerős ez egy kicsit mondjuk a jelenkorra nézve? Na hát most már nem, mert most már nem tudnak menni, de az a lényeg, hogy ez a 2 erőforrás áll rendelkezésünkre. És akkor van nekünk egy ilyen, hát tulajdonképpen ez a határállomás, ez mindenkinek ismerős lehet, aki mondjuk 30 évnél idősebb, illetve gyakorlatilag ugyanez a határállomás foglalja akkor is, hogyha mondjuk Szerbiába próbál átmenni.
itt fogjuk tudni majd adni-venni a dolgokat, illetve a cuccokat. A játékról egyébként azt kell elmondanom, hogy eddig körülbelül az Early Access-ben egy olyan 20-25 órát játszottam vele, és egyáltalán nem könnyű, különösen, hogyha sok mindenre kell figyelni. Meg lehet fagyasztani az embereket, lehet elégedetlenséget szítani, mert hát ugyan ahogyan szokták mondani probléma, és a szovjeteknél olyan, hogy probléma az nem létezik, vagy valamilyen sajátos eszközzel megoldják, az, hogy ne legyen probléma, és viszont ettől függetlenül akár lehet az, hogy elégedetlenek a mi kis lakosaink. A másodtitkárát látjuk itt a kommunista pártnak, Nikolaj Mikalajevot, aki megköszöni a figyelmet, és ő fog minket majd vezetni a játék során. És ez a fa, ez talán ismerős lehetne honnét is? Hát számomra mondjuk az Europa Universalis 4-ből, aminek egyébként most már az 5. része is lassan megjelenik, onnét lehet ismerős ez a fejlődési fa, és hát ez fog minket végigvezetni a játéknak az alapjain. Én azért ezt választottam most, mert bár ugyan játszottam, mint mondtam, egy 20-25 órát a játékkal korábban, de nagyon sokat változott azóta, és hát természetesen előnyére. Okés, akkor nézzük meg az első lakótelepet, amit nekünk akkor ugyebár meg kell terveznünk, legalább építsünk 750 méternyi utat, és akkor itt fogjuk tudni majd elkezdeni a termelést. Én jellemzően szeretem az, hogyha a határállomás közelébe tudom építeni, egészen egyszerűen azért, mert akkor könnyebb lesz majd ezeket a cuccokat adni-venni. És akkor itt van, itt található ez a rengeteg minden, amit lehet építeni. Ezt szerintem most le is lokkoljuk rögtön. Tehát ezzel tudjátok, hogyha itt ezt benyomjátok, akkor itt le tudjátok lokkolni. És rengeteg fajta út van, de nekünk ugye nyilván most ez az aszfalt út kell, majd később villamost is építünk persze. Celdani. Nem tudom, hogy szlovák néve, vagy milyen, de esetre nem hangzik rosszul. És akkor folyamatosan, fokozatosan épül meg, ez is egy sajátossága a játéknak, hogy nem minden azonnal fog nekünk megépülni. No, pláne be lehet állítani azt is, hogy ne legyen elegendő építőanyag, hogy azt is nekünk kelljen megtermelni. És akkor most jöhet a nagy tervezés, hogy legalább 500 ember számára biztosítsunk lakhatást, és lesznek majd ezek a footpathek, vagyis a gyalogutak, amelyekkel majd ezeket össze lehet kötni. Nézzük akkor. Itt is nagyon sok fajta közül lehet választani, itt vannak a különböző flecek, itt van speciálisan egy ukrán kiegészítővel vehető meg, egyébként itt csillagos 5-öst érdemel a játéknak a kiadója, mert körülbelül, hogy ez a borzalmas támadás történt az ukránok ellen, körülbelül egy olyan egy hónapon belül előjöttek az ukrán kiegészítővel. Ugye, hogyha szovjet játékról van szó, akkor azért ez eléggé összekötődik azzal, hogy oroszok, illetve a mai oroszok, tehát ezzel így kihúzták a méregfogát, hogy ugyanakkor ők pedig támogatják az ukránokat, amint hogy egyébként a nyugati világ nagyobb része is támogatja, hogy itthon meg mit művelnek, abba most nem mennék bele. Jó, akkor itt ezt szépen meg fogják nekünk építeni, és akkor építünk még egyet. Ez azt fogja mutatni, hogy milyen távol található az adott úttól. Nyilván egy bizonyos mértéken túl nem lehet. Jó, építek még egy ilyen barrakszerű kinézetet, és utána majd jöhet már a következő. Egyébként bőségesen áll rendelkezésünkre pénz, és
azt mondta, hogy 500 embernek adjunk lehetőséget. Akkor szerintem ide fogom ezt lerakni, és megpróbálom nem nagyon elépíteni a dolgokat. Ide még lehet egy ilyen kisebbet is lerakni, kisebb, hangulatosabb utcát, már amennyire egy szovjet település, az hangulatos lehet. Na már jelzi is, hogy túl magas a munkanélküliség. Hát te akartad, hogy ennyit építsek, hé? De már mindjárt meg vagyunk. Jó, még ide, és ha jól látom, akkor ezt egyébként, igen, több oldalról is be lehet kötni. Akár innét is, de most akkor maradjunk itt. És akkor meg is van az 500 lakos, aki nekünk kell egy 60%-os munkanélküliséggel, de gondolom mindjárt építünk is hozzá tartozó munkahelyet, mert ez így nem állapot. Aztán az a nagyon szép, amikor egy ilyen irányított játéknál is meg lehet szívni, egyébként meg lehet. Jöhet az első dolog, ami majd kiszolgálja őket, ez pedig nem más, mint a shopping center. Mondjuk így ide, központi helyre. Teljesen jó ez nekünk. Kelletett volna ide is. Ezáltal talán egy picit már lehet is csökkenteni a munkanélküliséget, mert ugye nyilván itt is fognak dolgozni. Mi szükség ahhoz, hogy boldogak legyenek a szovjet emberek? Természetesen alkohol, úgyhogy akkor jöhet is a kocsma. Valahogy úgy kéne ez, hogy ez tényleg nagyon központi helyen legyen, hogy aki akar, az ide tudjon jönni. De ide mondjuk inkább egy buszállomást tennék, úgyhogy szerintem ez jó lesz, így első körben. És rögtön azt mondja, hogy jöhet egy sportpálya is, sportoljanak a szovjet birodalom lakói, és akkor én még építek ide egy kisebb utat is. Ne az legyen, hogy teljesen elépítünk mindent, és amint ez fölépül, abban a pillanatban akkor mehetünk is tovább. Már elkezdtek egyébként így kirajzani, érdekes módon úgy tűnik, hogy először mindenfajta egyéb igényüket kell kielégíteni, és hát igényből azért van bőven, mert ugye az alkoholfüggés, a sport, szórakozni is akarnak, tehát akkor rakjunk le ide egy mozit is. Ez egyébként egészen pofásan néz ki, viszont akkor ezt úgy kéne mindenképpen, hogy kapcsolódjon is. City Skylines-os élményeim jönnek elő, hogy tudniillik a tereprendezésre nem ártana gondoskodni, hogy ez megfelelően kapcsolódjon ide, de ez mondjuk, na várj egy kicsit, minél jobban tudják. Hát itt mondjuk kialakíthatunk egy ilyet, aztán maximum majd azt fogom csinálni, hogy igen, itt egy gyalogúttal majd be lehet kötni ezt. Majd várjál még egy picit, mert hogy itt van egy gyalogút, és akkor ezzel ezt itt be lehet kötni. Hát nem a legszebb, but if it works, works, ahogyan mondani szokták. És akkor, hát ez mindenkinek ismerős lehet, aki 70-es években már élt, vagy annál idősebb, az bizony tudja ezeket a szovjet emlékműveket, de mondjuk még én is, aki 83-as vagyok, láttam ilyeneket. Ezek azok, amik ma már a Szoborparkba, illetve a Memento Parkba kerülnek. Ugye ezeket azért fontosak, mert hogy ezen igényeiket is ki kell elégíteni az elvtársaknak, hogy tudjanak hol adózni a szocializmus iránti oldhatatlan szeretetüknek, ebből pedig rögtön 3 darab is dukál. Na ide még egyet, de akkor már legyen változatos, mert például itt van egy kis Lenin szobor, ide fér. Ide, ez az. Mikhail Vlasov, aki
nekünk az építési vezetőnk azt szeretné, hogy legalább 90%-osan teljen meg minden épület. Tehát ez lenne a következő feladat. És ezt pedig úgy fogjuk tudni megcsinálni, hogyha meghívjuk a migránsokat. Itt látható, hogy mennyi mindenre kell figyelnünk. Na, nézzük sorban. Boldogság, ennivaló, egészség, ez majd a későbbiekben a lojalitást fogja jelenteni, aki nem elég lojális a rendszerhez, azt a nagy fekete autó elviszi, azt csókolom. Az alkoholfüggőség, ezt még nem tudom, hogy az a jó, ha minél nagyobb, vagy ha minél kisebb, de szerintem valahol valami egészséges középértéket kell belőni. A kulturális elégedettség, a sporttal való elégedettség, a vallási szimpátia, illetve a ruhának a minősége, az öltözéknek a minősége, mivel mennyire elégedettek. És akkor mit van még az oktatás, különböző elektronikák, mint rádió, kicsit televízió, sőt későbbiekben még számítógép is, illetve hogy rendelkeznek-e autóval. Ezeket majd mind nekünk kell megteremteni, ugye azért az a neve, hogy Workers and Resources, mert hogy nekünk kell a szovjet köztársaságnak előcsiholni ezeket a dolgokat, tehát mindet, ami szükséges, meg kell teremteni a honpolgárainknak, akik itt már szorgosan el is indultak, de egyelőre még nem dolgozni. Invitáljuk még meg az embereket, 90%-ig kell, hogy megteljen, azt szerintem már mindjárt meg lesz egyébként. Ez persze pénzért, finom rubelért tudjuk ezt megtenni, de szerintem ez most már a kertek alatt van, még ide is, és akkor meg is vagyunk. Az lenne most a feladat, így első körben, amíg még nem termelünk, hogy vásárolunk. Tehát vásárolni kéne különböző erőforrásokat, hogy mindenki boldog és elégedett legyen, és ez azt jelenti, hogy szintén jó kis finom rubelért, legalább azt mondta, hogy %50-ig töltsük föl a boltot. És hát ugyanez a kocsmánál is, ugye 7 tonna lehet maximum az alkohol. Ez így nekünk pont jó. És ez így most sikerült is ezt a küldetést megcsinálni. És akkor nézzük tovább, legyen farmunk is. Jó, tehát utána farm, szerintem így haladhatunk sorban. Rostya Antonov, a farmer, aki majd most bevezet minket lépésről lépésre abba, hogy hogyan is kell ezt az egész farmos történetet megoldani. Alapvetően az, hogy eléggé sok mezőt kell lerakni, akkor szerintem picit kijjebb húzom az utat, jó kis aszfaltutat, és akkor mondjuk ide jöhet egy ilyen farmosabb rész. Majd legfeljebb, hogyha úgy van, akkor busszal kivisszük őket. 1, 2, mit mondott, 10? Ez nem kevés. Nagy kolhoz lesz. Kolhoz meg a szofhoz. 4, 5, 6. Jó, megvan a 10. És akkor most jön, ami a nehezebb része, egy farmot kell építeni. Méghozzá ő azt mondja, hogy small farmot, és nem is lehet nagyobbat építeni? Nem lehet nagyobbat. Na jó, a small farmra mutat, akkor betartom ezt. De érdekes, hogyha a small farmnál van 10 ilyen, akkor vajon a mediumnál meg a large-nál mennyi lehet? Ezek itt, ez a sárgaság, amit itt láttok, ez azért lesz fontos, mert hogy majd így kell összekapcsolni a különböző rendszereket, tehát ezt valahogyan úgy kéne csinálni, hogy ne építsük el,
még itt sem biztos, hogy tökéletes. Ezt a korábbi játékaimból már rájöttem, mert ez egy dolog, hogy itt kiadják nekünk a parancsot, de aztán ezt nem mindegy, hogy hogyan hajtjuk végre. Itt mindenfajta mezőgazdasági gépet meg kell nekünk venni. Tehát az első dolog az, hogy legyen egy kombájnunk, és abból a szempontból jó egyébként, hogy nem csak a tutorialban, hanem egyébként is kijelzi a játék, hogy mi az, ami kell. Ugye kell nekünk egy traktor, mondjuk ez a szovjetuniós traktor, ez teljesen jó. Ezt egyébként akár dollárral is fizethetnénk, de nem érdemes a dollárt pazarolni, és még kell egy olyan autó, amely majd a megtermelt terményt el fogja tudni szállítani. Igazából, mivel itt crapsot fogunk termelni, hát az lenne a célszerű, hogyha olyat választanánk, ami elsősorban erre specializálódott. Mondjuk egy ilyet. Ja, igen, és akkor még van a műtrágya, folyékony műtrágya, ami segíthet abban, hogy egy kicsit termékenyebbek legyenek a földek, ugyebár biogazdálkodás az óne ebben a korban, tehát megképzeljük azt, hogy bármi is lehetséges volt, ami a környezetvédelemmel kapcsolatos volt. Na jó, akkor nézzük, tehát itt tudunk vásárolni műtrágyát, tehát így tudjuk az erőforrásokat megvenni, nem tudom mennyit vegyünk. Igazából akár teljesen fúra föl is nyomhatjuk, mert nem nagyon drága. Tehát eddig már 600 000 rubelt elköltöttünk, most ez a 2000, ez nem nagyon fog számítani. Na most arra kell nekünk várni, hogy egyáltalán itt lehessen majd valamit termelni, de ne látjátok, már el is indult a kis traktor, mert nem is olyan kicsi. Fú, és hát hogyha arról beszéltem, hogy környezetvédelem óne, akkor ezt a füstöt nézzétek meg. Tehát ez azért úgy rendesen adja neki. És viszont ez egy idő lesz, amíg föl fogja itten ezt szántani, ugye? Így mondják, mint tőzsgyökeres városi gyerek, még traktorba se ültem soha, bár azt hallottam, hogy amikor itt 40 fok van, a traktorban 50. Így most ez el fog tartani egy ideig, ám bár talán meg lehet gyorsítani azzal a dolgot, hogyha veszünk még egy traktort. Ja igen, itt lehet megvenni a mocskos imperialistáktól dollárért a dolgokat, tehát például lehet kombányt venni az NSK-ból, vagyis Nyugat-Németországból, illetve Franciaországból. Tehát ez nekünk most nem fog kelleni. Ha veszek még egy traktort, akkor mi fog történni? Elered az eső, de az nem azért elett el, hanem egyébként is. Érdekes módon nem örülnek neki, hogy magas a munkanélküliség, de annyira nem bánják, úgy el vannak. Hát különben is ebben a korszakban azért a kapun belüli munkanélküliség az általános volt. Van nekem 2 traktorom, most az a kérdés, hogy mind a 2 kimegye. Mert ha csak az egyik, akkor azt úgy feleslegesen sikerült megvenni. Nem, mind a 2 kimegy, jó, akkor ezzel azért egy kicsit meggyorsítjuk a dolgokat, és már egyet közben föl is szántott, így akkor azért jobban lehet tolni. Hát a pénzük az vészesen fogy, de hát elvileg nem szabad, hogy bármilyen probléma legyen ebből, mert hogy azért bőséges keretet kaptunk. Mert egyébként ezernyi dologra kell gondolni, azt addig úgy elmondanám, hogy a fűtéstől kezdve a szemét, a vízvezeték és így tovább, és vannak rendszerek is, amik legalábbis nekem elsőre nem voltak annyira egyértelműek, hogy ezt most hogyan kössük be. Itt is nem véletlenül építettem így, hogy a későbbiekben majd legyen még hely neki. De
Szóval azért a gondosság az talán látszik. Hoppá, nem érkezett meg a mentőautó, hát persze, mert nincs is. Akkor viszont erre most gondoljunk. Most építsek egy hospitalt, nem? Egy small clinic-et szerintem. Jó, egy small clinic, az egyelőre elég lesz nektek. Mondjuk úgy ide, és akkor a többit pedig mindjárt be fogom kötni. Még hozzá, igen, itt vannak a gyalogutak. És akkor is sokkal jobban férnek hozzá. Egyébként felüljáró és aluljáró is van, ezt csak üzenném a City Skylines 2 készítőinek, hogy sokkal profibb ebből a szempontból ez a játék. Tehát itt nem az van, hogy ilyen hülye rámpákon kell fölmenni, hanem normálisan működhet a dolog. És viszont doktort kéne valahonnét szerezni, de úgy tűnik, hogy van egy darab doktorunk, és itt pedig tudunk venni egy mentőautót. Na, melyik a csini? Ez a lettországi, vagy ez a lengyel, vagy ez a csehszlovákiai. Ugye akkor még a fiatalabbaknak mondom, ugye 93 óta van külön Csehország és Szlovákia, de előtte bizony nagy Csehszlovákia volt. Nyugati pénzzel nem lehetne venni, akkor most veszek egy mentőautót, végülis nem kerül ez olyan sokba, és nekem ez így is tetszik itt ez a dolog. Igen, szóval, hogy ez egy ilyen játék, hogy folyamatosan ki kell elégíteni az igényeiket a honpolgároknak, hogy ők boldogok legyenek ezzel a szocializmussal. Na, már 8 darab földet szántottak föl, közben elindult ez a kis mentőautó. Ez egyébként egy hatalmas nosztalgia, tehát nyilván ez az én gyerekkorom is részben, de akinek nem is a 60-as évek, hanem majd inkább a 80-as évek, de hát nyilván a 80-as években is láthattatok 60-as évekbeli járműveket, sőt adott esetben még néha most is. Kedves traktorok, hogy álltok? Minden jó, oké. És műtrágyánk is van elég. Akkor most csak elmentek pihizni. Ez kb. Mint a Tropikóban, hogy nem mindig dolgoznak ám. Ott szépen, be a moziba. Hát ennyi, hogy nem nyílik ki a mozinak az ajtaja, de ez a legkevesebb, mert ezt a fajta ilyen kis realizmust tessék megnézni, közben be is gyűjti az emberkét, akit kell, igen. Ó, egy tanuló sérült meg ráadásul. Lehet egyébként nem ártana egy iskolát is lerakni. Most így ezt gondolom, hogy nézzelek. Jó, hát azt tudom, hogy magas a munkanélküliség. Azért építettük a farmot, hogy majd legyen ember oda. Csak lehet, hogy túl messze van, ez nem biztos, hogy... Viszont én szerintem egy picit megkönnyítsük nekik ezt a dolgot. Közben megvan a 10 felszántott föld, és akkor ez azt jelenti, hogy teljesítettük is ezt a részét. Hát az nagyon jó, akkor jöhet egy következő. Most már ugye azt fogja mondani, hogy építsek valamit, de ezt elvileg már megépítettem, úgyhogy akkor ezt már rögtön teljesítettük is. Igen, ez jó. Akkor ez tök jó, mert azzal, hogy megépítettem a klinikát, már előre teljesítettem ezt a küldetést. Nem fagyott ki a játék, hanem azt jelezte, hogy ez így akkor rendben van. Nem kellett még egyszer megépíteni, ez mindenképpen pluszpont. Most amire viszont szükségünk lesz, az az, hogy legyen egy tűzoltó állomásunk. Ő a közepes méretűt javasolja. Hát jó, legyen a közepes méretű, mert úgyis van egy munkanélküliség, jelen esetben 69%, az nem kevés. Ezt ide megépítjük, de azzal még nem vagyunk rendben, mert így csak gyalogutat adunk neki. Tehát ezt még mindenképpen
ide. Nem így akartam. Hol a bulldózerem? Viselkedjetek rendesen. Ahogyan jó szovjet állampolgárokhoz illik. Legyetek büszkék a szocializmusra, elvtársak. Vásároljunk egy tűzoltóautót. Ez a lengyel megint csak tetszik, meg ráadásul olcsóbb is, mint a Csehszlovákia. Na jó, akkor toljuk a lengyellel. Nyugatiak közül meg nem is lehetne semmit sem, még. Sőt, ez egy elég érdekes dolog, hogy rövidebb ez a lengyel, de lehet, hogy ez ilyen nagyobb paneltüzeknél jobb lesz, úgyhogy akkor mégiscsak a csehszlovákot választom. És akkor 2 is kell nekem rögtön, jó, akkor egy pici, egy nagy, és legalább 5 ember kéne, aki tűzoltó, vagy ahogy a népszerűen mondják, langlovag, de ezek már be is mennek automatikusan. Na, és akkor lehet menni oltani. Hol vagy te? Mi gyulladt ki? Emberek. Ott is van, azaz. Ez egy jó nagy paneltűz. Na, kíváncsi vagyok, mennyire realisztikus lesz az oltás, mert például egy City Skylines 2-ben nem annyira. Az, nem rossz ez. És akkor ezek csak így itt vannak? És ezt tudod érdemben csinálni valamit. Én szerintem, mert hogy úgyis magas a munkanélküliség, mielőtt kiképezzük ezeket az emberkéket, akkor menjünk be a ruhaiparba, és építsünk egy ilyen szövetgyárat. És szerintem én ezt most már egy kicsit közelebb fogom lerakni a lakóépületekhez. Menjen ide, így első körbe. Hát, ha utána ezt a szövetet meg el tudjuk adni, már jó lenne valami profitot is termelni, mert a pénzünk csak egyre fogy, bár mondjuk bőséges a keret, az kétségtelen. Ez elvileg már olyan távolság, hogy akár be is tudnak sétálni. Közben tovább fejlesztem a szocialista város. Van az első olyan pont, amiben talán a workers egy kicsit más, mint a többi, hogy össze kell majd ezeket az épületeket kötögetni annak érdekében, hogy hatékonyan tudjon átjutni a nyersanyag, illetve a fabrika, az már jelen esetben félkész termék a ruhagyárba. És akkor itt mutatja ezt, hogy úgy is lehet, hogy rögtön azonnal átjuttatom az elkészített fabriket a ruhagyárba, de úgy is lehet, hogy először raktárba teszem, és utána megy a ruhagyárba. Azt mondja, hogy ez nem fog akkor működni, hogyha 2 raktárat építek, tehát, hogy egyik raktárból a másikba nem tudják átszállítani. Ez a lényeg. Egyébként ez nem baj, hogy mondja, mert én magam is tapasztaltam, hogy ezzel lehetnek nehézségek, és itt már ő egyébként automatikusan össze is köti, de ezt te magad is meg tudod tenni, hogyha erre szükség van. Most úgy tűnik, hogy akkor nem akar semmilyen raktárat, hanem csak ezt építsük meg, és majd gondolom, hogy mivel itt minden nyersanyagot magunknak kell előteremteni, hogy itt majd be kell vásárolni. Igen. Egyrésztről a Krapsot, de elvileg Krapsnak annak majd lennie kell, hát még nem most lesz, mert hogy 36%-os a termelés, tehát 36%-ig ért meg ez a gabona, úgyhogy szerintem akkor azt lehet csinálni, hogy vásárolunk valamit, kemikáliát is, különösen azt, mert azt amúgy sem termelünk, és akkor innentől kezdve ők el fognak tudni kezdeni fabriket, vagyis szövetet gyártani, a szövetet pedig majd ide fogják átjuttatni. Ide én még akár egyébként ezt így is össze lehet kötni, tehát ez nem para. Ide még teszek egy ilyent.
Sőt, hát egyébként most nem azt mondom, de hát ide nem is kéne aszfaltozott út. Ja, és majd itt lesznek a felüljárók, meg az aluljárók. Kíváncsi vagyok most egyébként, hogy működnek. Megépítjük a ruhagyárat. Megvan a ruhagyárunk, és akkor innentől kezdve már be is szállítja a szövetet, és a szövetből pedig majd finom kis ruha lesz. És már egyre kevesebb a munkanélküliség, ami azt jelenti, hogyha mondjuk már majd 10% alá csökkenünk, akkor lehet arról beszélni, hogy újabb házakat hozzunk létre. Ez az elején egy ilyen jó tanács lehet, hogy érdemes lehet bevásárolni a különböző nyersanyagokból, különösen amíg nem állnak azok rendelkezésre. Itt például már, hát nem azt mondom, hogy szépen állunk, mert eléggé lassan növekszik, és ez volt az, amit legelőször felszántott, még ez is csak 38%, nem baj, időnk van, kivárjuk. És fabriket, szövetet már egészen szépen állítunk elő. Különböző nehézségi fokai vannak a játéknak, már azt hiszem nem is úgy, hogy be lehet azt állítani, hogy easy, medium vagy hard legyen. Lehet, hogy azt is lehet, de én itt a nehézségi fokot inkább abban érzékeltem, hogy mi az, amit nekünk kell előállítani, és mi az, amit készen kapunk. Tehát lehet úgy beállítani, hogy akár már az épületeket se tudjuk így magunktól fölépíteni, hanem azt is meg kelljen teremtenünk, az építőanyagot. Vagy mondjuk ne tudjak magamtól utat építeni, az építőanyagot is nekem kelljen megtermelni. Ugyanígy, ami például szerintem egy kritikus pont, hogy az évszakok váltakozzanak-e. Ugye nagyon jól néz ki, az évszakok váltakoznak, de az évszakok váltakoznak, akkor bizony fűtés is kell neki. És most ez ki van lőve, azért van kilőve, mert most nem kell foglalkozni a fűtéssel, de hogyha kell, akkor mindenképpen ezeket le kell rakosgatni. Én egyébként azt szoktam ajánlani ennél a játéknál, mivel szerintem ez nagyon összetett, és nagyon sok mindenre kell figyelni, ha mindent belősz, hogy így fokozatosan ezt a fajta, ez egyébként már nem is a tutorial, mert van ezen kívül is egy tutorial, ez már a kampányjáték, amilyen félig ilyen tutorialbe ágyazott játék, de érdemes lehet a tutorialt is végigcsinálni, és ott még több mindent meg lehet ebből tudni. De mondom konkrétan az, hogy fokozatosan, tehát mindig egy újabb dolgot kapcsoljon be az ember. Na, itt mennek a polgáraink, és hát természetesen a fiatalabbaknak mondom, akik esetleg 90-es években születtek, vagy Z-generációsok, netán 2000-es években, hogy ebben a korban még nem volt divat, egyforma volt mindenkinek a ruhája. Tehát vagy ez a kék, vagy ez a fekete, már itt ez a sárga néni, ez már tulajdonképpen extravagánsnak számít. Mert akkor 20 darab, 20 tonna ruhát kell előállítani, és 25 tonna szövetet. Ami azért is jó, mert ez tényleg csökkenti a munkanélküliséget, és ide már el is tudnak jutni. Itt mi a helyzet? Már most az a kérdésem, hogy mennyien dolgoznak itt emberkék. Ki tudnak ide menni, vagy sem. A mechanizmus, azt látom, hogy dolgoznak, hát remélhetőleg. Elvileg el tudják érni, mondjuk ide már akár buszt is ki lehetett volna vezetni, csak nem akartam annyira a városba építeni a farmot, viszont és arra gondoltam, hogy lehet, hogy esetleg ide közepebbre, bár ugye itt az a probléma, hogy az lenne jó, ha minden közel lenne, ráadásul ez a 91%-os egészség és ez a 91%-os elégedettség, ez most elég finomnak számít. Még így is kijelzi, hogy nagy a munkanélküliség, 17%,
No free workplaces, no kindergartens. Na ez a másik egyébként, amit lehet állítani, hogy komplex legyen-e az oktatás, vagy csak egy adott szegmensre kelljen gondolni. A residential area, state infrastructure. Igen. Na itt például annyira nem komplex az oktatás, mert hogy ezt innentől kezdve lehet, tehát az árvaháztól kezdve lehet, de ha komplexre lenne beállítva az oktatás, akkor lehetne óvodát és általános iskolát is építeni. Most egyébként azt megnézem, hogy tudom ezt menet közben változtatni. Itt a Game Settings-nél van-e lehetőség erre, mert akkor fokozatosan be lehet mindent kapcsolni. Itt van Education and Simulation. Jó, ezt elmentem. Save Settings. És úgy tűnik, hogy lehet. Tök jó, akkor itt van egy ovi nektek. És akkor majd fokozatosan bekapcsolunk mindent szerintem. Hát egyre középpontban nem akarom, de itt mondjuk ez így teljesen jó. És akkor majd tudtok errefele menni. Elérünk odáig? Igen. Hát, 2 cukorral elmegy, de akkor így most már óvoda is van. És remélhetőleg ezt akkor el is fogják tudni érni. Majd. Na mindjárt meg lesz az a 20 ton, és hoppá csak. És elkezdtek már bemenni a bébik az oviba. Már csak a rakétamászóka hiányzik, de talán azt is lehet valahol építeni. De mindenképpen mondjuk fákat, azokat lehet kicsit jobban érezzék magukat. Na mi a helyzet a ruhatermeléssel? Lassítalak egy picit. Van-e elég cucc, amiből tudsz dolgozni? Ez fontos. Na, még veszek neked egy picit. Ja, aha. Tehát, hogy akkor amott már autóra van beállítva, ez azt jelenti, hogy ha kell, akkor magától pótolja, meg vonja le a pénzt. Jó lenne, kicsit csipkednétek magatokat, gyerekek. Itt már viszont 70%, 60-50 a érettsége a gabonának. We cannot store or export. Akkor viszont kell nekünk egy raktárház, és az pedig egy ilyen warehouse lesz. Ezt így kéne, hogy ezt mind a két irányból bekötjük, sőt, még kelleni fog neki egy út is. Ja, egyébként trollibusz is van a játékban, just saying. És akkor így jó is lesz. És egyébként én azt hiszem, hogy lehet majd ilyen targoncákat is vásárolni, méghozzá ez úgy fog kinézni, hogy hát nem is itt, de valahol lehet. Most itt az a lényeg, hogy annyit csinálnak, hogy ami szövetet nem tudnak azonnal földolgozni, azt beraktározzák, és utána kerül majd a ruhagyárba. Beszerzés, készletezés, értékesítés, az áruforgalmi folyamat 3 állomása. Hogy ezt hányszor kellett életemben elmondanom, és még hányszor fogom életemben elmondani. Úgyhogy igen, de mondjuk itt jelen esetben termelés, raktározás és értékesítésről beszélünk, mert hogy ez már rögtön nem csak beszerez, hanem termel is. Majd pedig lehet iskolát is építeni. Szerintem lehet, hogy ezt is meg fogom tenni. 35 000 rubel, nem kevés. De ide akkor már rögtön tudnak átmenni az emberkék. Még egy picivel sikerült magasabb elégedettséget elérnünk. Most csak annyi, hogy ezt összekötöm. Itt egyszer.
2-szer, 3-szor, de meg majd valami dekorációt betolok. Fú. De egy mocsodék ez az eső, de mondjuk ez most kell. És akkor szerintem az lesz, hogy majd fokozatosan bekapcsoljuk. Egyszerűen annyi funkciója van a játéknak, hogy tényleg nagyon hosszú gameplayt lehetne belőle csinálni. Most szerintem, ha csinálunk egy 3 órásat, az is bőségesen elég lesz. Na, én még amíg itt készülnek a ruhák, addig azért beraknék egy-két dekorációt, csak hogy jobb legyen a kedvük. Ide például elfér egy ilyen... Nézzétek csak milyen pöpec. Ez már nyugati minőség szinte. Akkor vannak különböző kerítések, pergola. Ez egy ilyen kis árnyas kis pagonyocska, vagy mi ez tulajdonképpen? Hát ilyen kis leülő pihenő rész. Természetesen vannak Lenin szobrok, van a kijevi függetlenség, de a kijevi függetlenség szobrához a Grand Monument kutatást ki kell fejleszteni. Ja igen, mert hogy vannak kutatások is, és ezen kutatások pedig azt fogják jelenteni, hogy ezeket akkor lehet kioldani, hogyha van kutatólaboratóriumunk. Na, most arra vagyok kíváncsi, hogy ezt a kerítést, csak úgy mondom, alapból benne van a kerítés. Itt egy ilyen nagyon egyszerűt, hogy hogyan tudunk megoldani. Itt nem annyira, de mondjuk itt már igen. Kicsit dekoráljuk ki addig a helyet, amennyire lehetséges. Van itt másfajta kerítés is, na ezzel körbeveszem az ovit. Ó, hát nem, jó, ez nagy. Nem börtön készül az óvodásoknak. Mondjuk egy ilyet inkább akkor kicsit barátságosabb. Aha, és akkor lehet így is kanyarodni? Hát... nem a legszebb, de annyira nem gáz. Még ezt most tapasztalom ki, hogy hogyan működik. Mondjuk otcóért meg lehet oldani. Most megvárjuk, amíg beérik, amíg megtermelik a szükséges ruhát, de azt is várjuk, hogy ez beérjen, és ez mindjárt el fog következni, mert itt már 97%-os, és akkor ki fognak menni, és elkezdik learatni a termést. Amit gondolom, hogy ide fognak majd beszállítani. Na most egyetlen egy problémám van ezzel, hogy nem biztos, hogy itt ez mind el fog férni. Ugye itt van a Factory Connect Researching, akár egyébként ez így is mehetne, de ugye itt semmit nem érnénk, hogyha ezt a kettőt kötnénk össze, mert a ruhagyárnak a feldolgozott változat kell, tehát akkor ez azt fogja jelenteni, hogy azt mondja, hogy grain storage, ez kell nekem, igen, ahol majd tudjuk tárolni a gabonát adott esetben, ha erre szükség lesz. Nem tudom, hogy mennyi lesz a termés. Elég gazdagnak néz ki. Egy első körben. Köszönöm szépen, jó a hangelosztás. Akkor még lehet, hogy vissza is veszem a kicsit, vagy följebb veszem. És remélem a játék is tetszik, szerintem nagyon kis profin van kidolgozva, szóval tényleg le a kalappal e fajta gondosság előtt, hogy ennyi mindenre gondoltak, tehát alapból megkaptuk, én annak idején
15 euróért vettem még ezt a játékot, de lehet az is, hogy csak 10 volt, mert hát ugye Early Access, nagyon Early Access volt, 2019-ben vettem, most már olyan 30 euróba kerül, de még azt gondolom, hogy ezt a pénzt is megéri, mert nagyon sokat lehet eljátszani vele. Na, és akkor itt a Combine Baby Combine, most már elkezdték learatni a termést, egy kicsit vicces, hogy mint a szellem eltűnik, de nagyon, ez is nagyon nyomja a dolgot. Nagyanyám mesélt egyébként erről, amikor még cséplőgépek voltak, az 1930-as, 40-es évek, igen, korai hozzáférésként próbáltad. Hát szerintem már akkor is jól működött egyébként, tehát szerintem teljesen rendben volt, már akkor is, de tényleg most aztán bőven fejlesztettek, azért majd kíváncsi leszek, hogy milyen DLC-k lesznek, ha még ezt lehet fokozni. Na, szóval nagyanyám mondta azt, ez a 30-as, 40-es években, hogy voltak az ilyen cséplőgépek, de az ilyen cséplőgépekbe, mivel hogy dobták nekik ezt a kévét, akár bele is lehetett esni, és ez egy borzalmas dolog volt, hát akkor ott azonnal meghalt valaki, úgyhogy most már azért biztonságosabban történik, ez meg hát ezzel a Combine-nal már itt a 60-as években is sokkal jobb a helyzet. Na, 16 darab, 16 tonnányi ruhánk van, és 25 tonna szövetünk. Szerintem, és hogy vagyunk az iskolába? Érdekes módon, de mivel ugye realisztikus a napi elosztása, tehát hogy úgy fog ez kinézni, hogy csak nappal tanulnak benne, ezért elvileg, de most nem látom, hogy mennének be, de majd meglátjuk későbbiekben. Jó, a babák viszont vannak, itt mennyi iskolásunk van? Ja, 0% munkanélküliség, hoppá, akkor ez azt jelenti, hogy tovább lehet bővíteni dicső szocialista településünket, méghozzá szerintem maradnék a large residentáloknál, de akkor már valami olyan, ami jobban néz ki, de mindegyikhez ki kell fejleszteni a prefab panel construction-t. Jó, akkor legyen ilyen középutas megoldás. És mondjuk ide egy picikét közelebb a gyárhoz, meg a mindenhez, nézzünk most egy ilyet. Így első körben. Hát, nem azt mondom, hogy a legszebb, de nem is annyira rossz, de kell egy pici munkanélküliség legyen most már. Szerintem akkor fölhúzok rögtön 2 is. Aztán majd úgy is mondják, hogy mi az, ami hiányzik nekik. Ez a másik meg egy ilyen. Szeretnék egy picit egységesen építkezni, de itt ebből a mediumból is ez a 2, ami lerakható. Na, ezt akartam, igen. Ezt akartam. Hova is? Próbáljuk meg ide. Próbáljuk meg ide, mert akkor már közelebb lesz a gyárakhoz, illetve a búzamezőkhöz is. De az majd még egy jó kérdés. Igen, a Machineskit azt ismerem, igen. Elkezdtem vele játszani, meg is van. Nekem egy picit a grafikája az olyan plain volt, de ettől függetlenül egyébként az is eléggé jól van kidolgozva. De hát ugye az a klasszikus sín stratégia. Igen, azt hiszem ott talán csak vonatok vannak. Igen, az a Transport Tycoonnak az utódja. És akkor... Már változott? Jó, akkor ránézek mindenképpen.
csak egyszerűen annyi játék van, és ilyen nagy üzem van, hogy ugye a csatornán ugye egyszerre csinálom a városépítő, stratégiai, illetve a gazdasági szimulációs játékokat is. Nem mondom, ez gonosz dolog, de már szinte örültem, hogy a Prison Architect-et elhalasztották, a Prison Architect 2-t, mert annyi fajta játék van, hogy már az ember nem győzik mindet bemutatni, meg mindegyikkel játszani, sikerült teljesíteni a ruhás küldetést is. Szerintem menjünk tovább ebbe az irányba, és akkor majd utána lesz nekünk nehéziparunk is. Food Industry. Na akkor most jön az, hogy Food Factory-t fogunk csiholni, és ez úgy van, hogy ezt pedig pontosan úgy kéne, hogy ezzel itt össze tudjuk kötni. Ezzel itt még nem is kell nekünk összekötni. Lassítom a dolgot. Viszont most akkor megmutatom azt, hogy hogyan lehetséges összekötni úgy, hogy ez sikerül, hogy nem magától köti össze. Mert úgy is meg lehet csinálni. Szerintem úgy fogjuk ezt betolni, hogy itt jöhet ez a dolog, és akkor igen, és most szándékosan egy picit távolabb teszem, és vannak ezek a Factory Connection, crossingok, mind a hármat összekötöd nekem, nem kell mind a hármat összekössed. Ez itt nem kell. Nekem csak ez kell. Mert hogy ide hiába juttatnád be a gabonát, azzal nem nagyon érnék semmit se. Alkohol, lepárló, most viszont ezt úgy kéne, hogy össze tudjuk kötni, legalább itt, igen. Hát vagy így építem meg, és ez így is működhet, vagy csinálok ide egy Factory Connection-t, talán úgy elegánsabb a dolog. Úgy fog kinézni ez a dolog, hogy a megtermelt gabona, amihez egyébként én lazán vennék még egy traktort, mert ez így eléggé kevés lesz nekem. Sőt, nem traktort, combine-t. Traktorból már 2 van, combine-ból viszont csak 1. Arassuk le minél gyorsabban. Tehát a megtermelt gabona az bemegy ide a raktárba, vagy magtárba, hivatalos nevén, viszont itt ugye nincsen nekünk emberünk, ami azt jelenti, hogy ide valahogy meg kell teremteni a kapcsolatot, hát akár így is, vagy akár így is, illetve most már szerintem gondolni kell majd a közlekedésre is. Mert az ugye fontos lenne, de elvileg el tudják érni. Igen, így most már el tudják érni, mert a rágyalogási távolság még fél kilométerről is hajlandóak oda gyalogolni, akkor most már lesz nekünk. Aha, már mennek is befele. Jó. Remek, és akkor még itt van problémánk, mert itt a lepárlónál viszont ez lehet, hogy gond lesz. Hogy hogyan fogják tudni ezt megközelíteni. Itt, hogyha erre rákattintotok, így erre, akkor mutatja, hogy honnét hajlandóak oda gyalogolni. Már egyre távolabb vannak, úgyhogy lehet, hogy majd egy busz is be kéne nekünk izzítani. Legyen az, hogy akkor ide beteszek egy busz megállót, mert ugye itt az a probléma, hogy nincsen elég munkás. Most ide is lehetne házat építeni, de akkor próbáljuk meg azt, hogy egy busszal működtetjük az egészet. Közben azért volt egy kis intermezzo, itt leraktam egy parkolót, abban a reményben, hogy majd kocsival ide fognak jönni. Aztán úgy eszembe jutott, hogy hát még nincsen senkinek sem kocsia, és olyan üzletünk sincsen, ahol az elvtársak autót tudnának venni, úgyhogy szerintem akkor marad a busz. Most nem akarok költeni egyelőre, akkor busz. Nem a legszebben fog kinézni, nem azt mondom, de igyekszek. Ez egyszer, ide tud majd jönni a busz, és akkor kell neki egy másik megálló,
ami akár ide tud majd jönni. Jó, már sikerült 1 tonnányi élelmet előállítanunk. Ja, de közben 0%-os a munkanélküliség. Na mindegy, akkor befejezem mindjárt a buszt. Csak hogy megmutassam. És akkor majd innét tudnak eljutni. De akkor ehhez először még kell munkás, mert az most nincsen. És hát maradhatunk talán ennél a nagyobb történetnél, vagy azt mondtam, hogy medium, és akkor ebből le lehet rakni 2 is, sőt 3 is. Egyszer, kétszer, 3-szor. Szépen gyorsan ezt fölépítik. És akkor még talán ide is kéne neki egy busz megálló. Szerintem igen. Aztán lehet, hogy még korai és indokolatlan, de majd meglátjuk. Ide még berakok egyet. Éppek hogy. És akkor majd itt lehet a buszt létrehozni. Az a helyzet, hogy most elvileg már kell, hogy legyen ember, akik el tudnak járni dolgozni. De ugye az a probléma, hogy maximum idáig tudnak eljutni, tehát akkor mindenképpen kelleni fog busz. A buszhoz kelleni fog egy depot, Road Vehicles Depot, ez lesz egyszer. Mondjuk ez jöhet így ide, és akkor most lehet venni buszt, és itt elég sokfajta változat van, de nem mindegyik busz, nekünk olyan kell, ami tényleg buszként működik. Itt van a mikrobusz, hát azért nem az kéne talán, még egyik sem ismerős, talán ez a csehszlovák busz, de akkor legyen ez, és a kérdés, hogy is kellett itt kijelölni a utat. A list of lines, igen. Create a new line, oké, és egyszer. New stop, 1, 2, 3. Tulajdonképpen mehet is így. Igen, 1, 2, és még 1. Így, jó. Ez így rendben van. Ó, nagyon jó, mutatja is, hogy hogyan. Kvázi mehet ez körjáratként is. És akkor most már csak a busz kéne elindítani vele. Na mindjárt kiderül, hogy kell hozzáadni. Aha, így. És start. És már megy is a busz. És akkor elvileg ez el fogja tudni őket majd juttatni a rendeltetési helyükre, de úgy látom, hogy inkább ezt a részt fogják használni. És akkor igen, most elindult. Kirajzottak az emberkéink, és akkor most végre el fognak kezdeni dolgozni. Viszont annyi a probléma, hogy még mindig nincsen elegendő nyersanyag. Miért nincsen? Azért, mert itt ezt be kéne szállítani, és ehhez azt hiszem, hogy kelleni fog valami, amivel beszállítják, és azt hiszem, hogy igen, ez a forklift. A forklift, vagyis a targonca. És hogyha veszünk ilyen targoncát, akkor ezt be fogják tudni szállítani. Hát én ezt itt most nem kötöttem be. Oh, that's really nice, thank you. That you're really enjoying it. Ezt most nem kötöttem be, de mindjárt megnézzük. Tehát akkor itt Szovjetunió csodálatos terméke, igen. Elvileg ez akár jó is lehet, nézzük. Jó, és elindult, hát mi bajunk lehet. Van 100 tonnányi gabonánk, de úgy tűnik, hogy egyébként ő is elindult, és akkor elvileg ezt a gabonát, ezt ő
megfogja, hát nyilván ilyen ládákba, és akkor így fogja tudni átjuttatni majd ide. Az a szépség hibája a dolognak, hogy összesen 7-en dolgoznak jelen pillanatban, de végre már el tudtunk kezdeni alkoholt is gyártani. Ez mondjuk nem egy mellékes dolog, úgyhogy így lassan akkor el fogjuk tudni kezdeni ezt is megoldani. Megjegyzem, hogy kéne valahogyan ide egy Warhouse még, mert hogy ami felesleg, azt ide be kéne valahogyan szállítani. Jó, tehát így kell eljárni, hogyha egyik helyről a másikra akarjátok átszállítani. A cuccokat ez mindenképpen kelleni fog, ezt most nem mondta el a játék, csak emlékeztem rá, hogy kell targonca, a jó kis emelővillás targonca, és akkor így lehet átszállítani. Na ezért mondtam, hogy nem olyan könnyű, de hát az is egy jó dolog, hogy sok felfedezni való van benne. Egyszer, és akkor jöhet még ide is egy, és akkor innentől kezdve, ami feleslegben lesz, azt viszont majd ők be fogják tudni szállítani. Na. Comrade kiadta a parancsot, meg a miniszter 3-szor beszólt, hogy csináljuk már jobban, de 4-dikre csak sikerült. Mennyien mentek? Most senki nem ment vele. Viszont legalább már 6-an dolgoznak. Hát az is több, mint a semmi. Igen, itt senki nem várja őket, mert hogy innét mindenhová el tudnak jutni, inkább ez a helyzet, ahol itt viszont rengetegen várnak. Annyian vannak, mint az oroszok. Ja, és közben, aki nézi az adást, tartozik a Twitch oldalhoz egy YouTube oldal is. Megköszönöm, ha itt is bekövettek, meg megköszönöm, hogyha a YouTube-on is föliratkoztok, már több mint 170 videó elérhető, ugyanúgy Andrew City Life néven találjátok meg. Na, akkor az a lényeg, hogy a busz az ide tudja hozni az emberkéket, és most már 10 dolgoznak, hát ez azért még egy idő lesz, mire ide el fognak jutni. Mondjuk amennyi ember van, és tényleg sokan vannak, el tudom képzelni, hogy akár még egy buszt is belőhetnénk. Mondja, hogy hát igen, ez az ukrán busz is ugyanaz. Jó, nézzük akkor ezt az ukrán buszt, ez egy ilyen kiegészítővel jött. Csak megtanulja az ember. Na majd trollibuszt is vicces lesz építeni, de lehet, hogy meg fogom csinálni. Közben már itt régebben új jármű jelent meg, hát ez igazából csak egy ilyen konténer vagon, de szerintem ismerős lehet sokaknak, mert ez Magyarországon is föltűnt. Jó. Viszik a cuccokat, megnézzük, hogy az ukrán busz hogyan szuperál. Vitt 8 embert most is. Dolgoznak éjszakra is a alkoholgyárba. Ja nem, ezek ide mennek. A Food Factory-be. És már egészen szépen termeltünk 32 élelmet. Ami azért jó, mert innentől kezdve ezeket már nem kell majd bevinni, nem kell majd beszerezni, hanem mi magunk tudjuk majd ezeket megtermelni, és ez lenne a lényeg tulajdonképpen, hogy mindent előbb-utóbb magunk termelünk meg. Jó. Most szerintem még ragaszkodnék ehhez, és megnézném, hogy most megint 0%-os a munkanélküliség. Children who cannot study. 42, a university, de ezzel akkor megvárnám még, amíg majd ezt a küldetést ki lehet oldani, ezt az egyetemeset. 82,5 év az átlagos életkor, hát az nagyon jó. És
55%-kal csökkent a szívinfarktusnak a veszélye, 2,2-vel az alkohol, 0,4%-kal az éhezés és 0,3%-kal a szennyezés következtében fennálló betegségek. Ez pedig egy jó kis excavator, vagyis kitermelő. Az exkavátorok azok majd a bányákba kellenek, de hamarosan már azok is lesznek. Érdekes, hogy visszafelé tök üresen megy, odafelé azért van utasa. De itt nem, csak innét. Viszont elég sok, úgyhogy indokolt volt a 2 busz. Nekem egyébként csak az a zavaró, hogy nem lehet így letenni ezeket a megállókat, de lehet, hogy lehet, csak még én nem jöttem rá. Hát ez ilyen kitapasztaljuk játék. 1027-en vannak a munkások, 387-en a gyerekek. Börtöntöltelék egyelőre nincsen, és nagyon sokan vannak, akik már iskola érettek, és vannak is most már, igen. Ja, és itt rögtön látni is lehet, picit pauzálom, hogy mondjuk Bilinkina Leonora Timurovna, hogy ő 12 éves és 76 éves koráig fog várhatóan élni, van neki egy szülője, 3 órája van az iskolában, és ebben a Celdány iskolában tanul, és itt van, hogy mivel mennyire elégedett. Hát ez érdekes, hogy 12 éves gyereknek az alkohollal is van elégedettsége, de lehet, hogy akkor ez az alkohol, ja, hogy az alkohol függőség, hát mondjuk szovjet érában előfordulhat, nem akarom azt mondani, igen, itt vannak a tanárok, elég fiatal a tanári gárda, itt már viszont sokkal nagyobb az alkoholfüggőség. Itt megy a mi kis ukrán buszunk, visszafelé tök üresen valami miatt, nem baj, építek még egy házat, abból baj nem lehet. Large residential, nem a medium kell nekem, és abból is ez a fajta. Most csak azért építem így, hogy így illeszkedjen hozzá. És most ezt össze fogom kötni, és akkor szerintem akár ide is mehet, és innét meg még mehet tovább ide is. Akkor be tudnak majd menni a gyárba. Egyébként lehet egyirányú utcát is építeni, hogyha valaki azt szeretne. 95%-osan elégedettek, boldogok. Úgy látom egyébként, hogy annak ellenére, hogy este van, elég jó a megvilágítás. Ez azért jó, ebből megint tanulhatna a City Skylines 2, mert így azért este is lehet építkezni, és este is lehet élvezni a dolgot, eléggé megvilágított a város. Ami nem feltétlenül realisztikus, viszont a játék szempontjából abszolút hasznos. Félúton vagyunk már, kár, hogy egyszerre több küldetés vagy több feladatot nem lehet kioldani, de akkor én néznék egy olyan dolgot, közben kicsit szórakoztassuk őket, ne unatkozzanak már itt, leraknék egy ilyen körhintát, hova engedi, itt pont engedi. Ez az, amit édesanyám hánytatógépnek nevez. 2 ember dolgozhat itt, és úgy tűnik, hogy már mennek is. Berakjuk őket a pörgőbe. 47-en férnek be egyszerre, nehogy leszakadjon. Itt van, hogy milyen tapasztalataik vannak. Hát ez a játék egyszerre minden, szóval még a Vidám Park is benne van. Mondom, nem tudom, hova lehet ezt még fokozni, majd milyen DLC-kkel. Hogy már egyszerre mindent megkaptunk, de mondom, abszolút jó deal, tehát villamos, trollibusz, vonat, és így tovább, olyan dolgokat, amiket a Cities-zel, tudjátok, imádom, szeretem a City Skylines 2-t, de azért szoktam kritizálni is, amiket a Cities-zel meg majd csak adagonként DLC-kben kapunk meg.
Tehát ez tényleg nagyon sok minden, és majd fogok persze villamos meg trollibuszt is építeni, majd amikor eljön az ideje, ha elég nagy lesz már a város. Lehet, hogy majd itt így vezetem végig a villamost. Meg hát azért a pénzre sem ártana figyelni, hiszen az fogyadin van. Jó, itt mondjuk ezt nem animálták még be. Csak úgy oda mennek, de jó. Ennyi baj legyen. Lehet ilyen panoráma restaurantot építeni, illetve lehet egy ilyen ukrán bisztrót. Na jó, még ezt így ide betoljuk. Express bistró. Ez is egyébként egészen jól néz ki. Lehet, hogy kéne venni, ha már van nekünk ez a road depotunk, egy szállítóautót. És akkor itt lehet rá szűrni, hogy hogyan is fog ez kinézni, tehát rengetegféle van. Tehát így körülbelül itt a betonkeverőtől kezdve, például a bulldozeren át, ugye nyilván a mentőautó, a tömper, ez ugye majd a nehézipari termékek, illetve nyersanyagokra kell. Most az, hogy melyik, talán igen, ez a covered hull, ez az, ami jöhet. Jó, veszek egyet, szerintem. Mondjuk ezt a jó kis csehszlovákot. Most az a kérdés, hogy ezt vajon be kellene nekem izzítani, és úgy tűnik, hogy ezt is be kell izzítani. Aha! Hát ez lehetne automatikus. Tehát nekem az kéne, hogy fú, melyik a Food Factory, hogy innét jusson el ide. És akkor ide ezt beillesztjük, és mindjárt meglátjuk, hogy hogyan fog ez működni. Elvileg működnie kell, tekintettel arra, hogy 25 tonnányi kaja van, és akkor ide el tudja juttatni az autó a cuccot. De majd, hogy ez a gyakorlatban hogy fog kinézni, azt meglátjuk. Oké, fogja, bemegy, föltankol, amennyit tud, és ott a kérdőjel. Aha, akkor... Ja, persze, mert hülye vagy te, édesfiam, mondom magamnak, hát ugye... Ez így akkor nem lesz jó, mert hogy ezt be kellett volna kötni ide. Na jó, akkor újra tervezés. Nem fogom lerombolni. Viszont azt tudom, hogy a szupermarketnak is kell food, akkor áttervezzük ezt a dolgot, méghozzá úgy, hogy a line managementnél nem az Express Bistróba megy, hanem ide. Ja, és így már meg is jelent. Ó, király! Akkor innentől kezdve már neki nem kell kaját vásárolnia, hanem szépen menni fog be a szupermarketba. Nagyon kis egyszerű, tehát ez abszolút ezt a korszakot hozza le, és igen, és itt is a kaja. Jó. Annak nem örülök, hogy ezeket mind egyenként kell beállítani, de hát ennyi baj legyen, viszont akkor ez azt jelenti, hogy minek utána már ruhát is gyártunk, méghozzá itt, akkor ugyanezt meg lehet csinálni a ruhával is. Hogy ennek is adunk egy vonalat. El is kéne ezeket nevezni valahogy, mert itt van a rename. Jó, akkor ez nem a custom line lesz, hanem akkor ez lesz a
Food to Celány Supermarket. Celány? Így hívjuk. Így hívják. Celdány. Majdnem. Clothes to Celdány Supermarket. Adunk hozzá megállókat. Egyrésztől, ugye ez a Clothes Factory, jó, ezt jelzi, másrésztől ez a Small Shopping Center, ez így akkor rendben van, és akkor most már csak annyi a feladatunk, hogy veszünk még egy ilyen dolgot. Egyébként azt nézem, hogy hát akár vehetünk ilyen mocskos imperialista cuccot is, ez egy francia termék, és ezzel is lehet 2,5 tonnányi ruhát szállítani, tehát akkor ezt így is be tudom állítani, méghozzá úgy, hogy itt van ez a Clothes to Celdány Supermarket, és hozzáadom, indítom. Jó, remek. Akkor az a lényeg, hogy jó legyen az útvonal, így kell megjelennie, hogy zölden. Mert egészen sokan vannak. Mér le az alkoholgyártás, kell a pia, és akkor ide is viszont veszek egy autót. Igazából akár úgy is működhetne ez a dolog, most az jutott eszembe, hogy mivel nem kell ezeknek annyi cucc, hogy minden második menet lenne csak a élelmiszergyárba, kenyérgyár, élelmiszergyár, minden második menet pedig ide, az alkohol lepárlóba. És akkor itt következő, hogy utána viszont ide jössz, és megint vissza ide. Működni fog ez? Szerintem működni fog. És akkor ezt át is tudom mindjárt nevezni, mégpedig úgy, hogy ez lesz a Food and Alcohol to Celdány Supermarket. Ahogy is van. És akkor elvileg most már ennek működnie kell, hogy minden második menet megy az élelmiszergyárba, és minden második pedig az alkoholhoz. Igen, mert különösen azért egyébként, mert közben ez itt jó megtelt, és addig nem fognak tudni újat előállítani. Addig nem fognak tudni termelni. Oké, akkor most te fogod, visszaviszed ide a cuccot. Most ez volt egy kajáskör. Jaj, és nem jó, hogy csináltam, mert vagyok, de mindjárt javítunk rajta, mert ezt nem ide kell, hanem a kocsmába. Na, akkor még egyszer. Tehát nem a shopping centerbe, hanem a kocsmába. Akkor ezt törlöm, és ez pedig akkor ide megy, és így már jó lesz. Mert akkor ide el is tudja vinni. Itt van is útkapcsolat, és akkor talán nem is kell már neki vásárolni. Jó. Food and Alcohol to Celdány Supermarket and Pub. Akkor ezt rövidítjük. Pub. Na, akkor még időben észrevettem. Nem? Elmentjük. Mehettek. És akkor lassan az alkohol is meg lesz. Szerintem a következő az oktatás lesz. Csak 40% az amennyi a sport, de mondjuk 98%-os elégedettségnél én nem fogok nagyon ugrálni. Alkoholkioszk. Az az igazság, hogyha én ide most csak próbaképpen beteszek egy ilyen alkoholos kioszkot, akkor elvileg ezek képesek lehetnek innét is elhozni a piát.
Na majd kíváncsi leszek, hogy akkor ide nem fog kelleni semmifajta szállító eszköz sem, hanem akár magától is el tudja hozni a piát. Na ez egy kísérlet. Ezt majd meglátjuk. Mindenesetre szívesen mennek oda, ez már látszik. Kicsi italbolthoz. Egyébként ilyen kioszkok itthon már egyre ritkábbak, nem csak az alkohol, de akár az ételes kioszkok is, de például skandináv államokban elég gyakran lehet találni, meg hát máshol is, tehát amikor Bulgáriában voltam, ott is azért elég gyakran, nyilván eltérő színvonalon, de ettől függetlenül ezek léteznek. Auto purchase. Pedig egyébként logikus lenne, mert hogy annyira nincsen messze, tehát 403 méterről ezt el tudják érni, logikus lenne, hogy valaki kimegy, és akkor elhozza innét a gyárból, de akkor ezek szerint ez nem így működik, és akkor ebből nekem az is kiderül, hogy valószínűleg ezt úgy lesz majd érdemes csinálni, hogy itt begyűjti a teherautó az alkoholt, és akkor mindenkinek, akinek alkohol kell, annak úgy szépen kiosztja. De mondom, ha ez automatizált lenne, ez nem lenne baj. De hát mondjuk a dicső szocializmus nem erről szólt, hiszen munkából élünk, meg kell termelni a dolgokat, és aki nem dolgozik, ne is egyék. Akinek nem volt munkája, az KMK-nak minősítették, közveszélyes munkakerülőnek, és bizony, ha az ember csak úgy lófrált napközben az utcán, akkor a rendőr megkérdezte, hogy miért nem dolgozik. Nem tudom egyébként, hogy akkor a tanároknál ez hogyan lehetett, hiszen ők egész nyáron nem dolgoznak. Sikerült az alkohol és a élelmiszergyártást is megcsinálni. Most még itt van ez, viszont azt mondja, hogy ehhez ki kell fejleszteni a Distribution Office, vagyis az elosztó központot, akkor kezdjük ezzel, mégiscsak ezzel a University-vel, mert ez már nagyon kelleni fog ahhoz, hogy tudjunk egyetemet építeni, és az első, amit meg kell építeni, a kommunista pártnak a székházát. Jó drágan. De bár mondjuk úgy látom, hogy egyre több mindent magunk termelünk meg, mint hogyha lelassult volna a pénzünknek a csökkenése. Hú, és hát ez eszi a betont is, eszi az acélt is, és minden egyebet is. És igen, hogyha itt lenne építés üggyel kapcsolatos iroda, ezt hozzá tudnánk rendelni, akkor az bizony azért lenne jó, mert hogy akkor gyorsabban elkészülne, de így is elkészült. Na, 15 pártagot kell toborozni. Na, hogyan fogjuk? Azt mondja, hogy olyan kell, aki highly educated, és de úgy tűnik, hogy most ez lesz. Ó, hát mennyien jönnek a pártba? Hát jó, hát 98%-os elégedettséggel gyertek is. 98%-os elégedettség, 92%-os egészség, és majdnem 2000-en vagyunk. Azt mondja, hogy már 5-en hivatalosan párttagok, 6-an, 7-en. Azt mondja, ha nincsen elég munkásunk, akkor csak nyugodtan invitáljunk. Jó, hát invitáljunk más szovjet országokból. Lehet ezeket kifejleszteni. Azt hittem, hogy van külön Research Lab, de itt lehet a különböző technológiákat, és ebből van egy pár. Igaz, hogy egy kicsikét ilyen össze-vissza vannak, de van egy pár. Virológia, megelőző orvoslás, vitaminok, megnövekedett születésszám, és azt kéne, hogy 15 párttagunk legyen. Na most 8 van, 8 darab, 7 darab. Mitől függ az, hogy mennyi van? Hogy milyen elégedett? És itt még tanulnak is. Tehát az a lényeg, hogy itt látszik az, hogy mi a feltétele annak, hogy egyáltalán meg lehessen kezdeni valamilyen fejlesztés. Tehát a fehér hátterekre
hátterűekhez orvosi egyetem kell, a kék hátterűekhez műszaki egyetem, és a pirosak csak azok, amelyeket akkor lehet megkezdeni, hogyha van kommunista párt székháza. De itt például, hogyha itt nézem, mivel ennek a nagy monumentumoknak feltétele ez a betonnal kapcsolatos tudomány, ezért amihez pedig műszaki egyetem kell, ezért ezt se lehet megkezdeni, ezeket lehet megkezdeni. Turizmus, analytics, ez a logistic optimization, ez viszont jól jöhet. Ez viszont jól jöhet, mert ez kell a másik küldetéshez majd. Nagyon ingadozóak ezek a párttagok, hogy hogyan jönnek, de lehet, hogy akkor még bekötöm nekik úttal, vagy lehet, hogy még építek ide a közelbe némi épületet vele szemben, minél több párttagunk legyen, és akkor ehhez kell a Prefab Panel Construction, és a Prefab Panel Construction pedig az tuti műszaki egyetem kell hozzá. Aha, itt is van, igen, ez a kettő. Tehát műszaki egyetem kell ahhoz, hogy ezt a Prefab Panel Construction-t, ezt ki tudjuk majd fejleszteni. Mondjuk ide a buszmegállóval szemben. Ja, és akkor megpróbálom megmutatni a felüljárót is egyébként, hogy most hogyan néz ki. De elvileg ez úgy van, hogy ha megépítem a felüljárót, akkor ezt egyszer itt lehet, és így. Látjátok, milyen profi? Látjátok City Skylines 2, hogy milyen profin is meg lehet ezt oldani? Csak én nem raktam le profin, de így néz ki egy felüljáró, és mindjárt helyre is rakom. Egy. És akkor innentől kezdve így át tudnak járni. Mondjuk ennek itt olyan hatalmas nagy jelentősége nincsen, mert hát van zebra, de hát ha használni fogják. Csak úgy mondom, hogy ez ilyen egyszerűen megoldható egy felüljáró, és mennyivel jobban, és egyébként még hozzá is lehetne csatolni, tehát akár több ágú is lehet ez. Azt mondja, ezt a Party Member Ranking Research-ot fejlesszük ki, közben lett nekünk 15 párttagunk, de most már ezt a logisztikai optimizációt, ezt hagyjuk. Kicsit megnöveljük a kutatókat, hogy gyorsabb legyen. És akkor ugyanezt egyébként el lehet játszani aluljáróval is. Tehát szerintem ez így nagyon jól működik, és tényleg nem kell ezt bonyolítani, nem kell ezt, mert a City Skylines-ban ez még mindig egy halál, hogy hogyan lehet ezeket a gyalogutakat építeni, és tényleg, tehát csak ennyi. Lerakom a felüljárót, az csá. Tehát itt lehetne ezt így tovább építeni. Mondtam volna, hogy semmi sem tökéletes. Egyébként nem tökéletes, de legalább már valami. És igen, és itt meg magától is kapcsolódik, tehát ezt így is le lehet rakni. Na jó, akkor ennek örömére még ezt így berakom. De meg majd akkor még jöhet még egy ház. 1%-os már a munkanélküliség, és ugyanezt így le lehet játszani majd az aluljárókkal is, ide már nem tudok bekötni semmit. Egyébként ez a módszer is nagyon tetszik, hogy ilyen könnyedén össze lehet kötni ezeket. Jó. Még egy picit várjatok, mert még ezt ki kell, hogy fejlesszük, és akkor utána jöhet a Party Member Ranking fejlesztés, és azzal lehet, hogy akkor ezek meg is lesznek. Amit már egyébként elkezdtünk, de akkor most már ezt kifejleszteném. Pénzben úgy állunk, ahogy. Lehet, hogy az sem ártana, hogyha ezt itt be tudnánk kötni a határhoz. Most már azt mondom, hogy... És mondjuk, igen, így. Mert hát, ha valami felesleget, hogyha termelünk, akkor azt tovább tudjuk majd adni.
Celdány. Így. Ez egyszer. Elvileg azt hiszem talán autópályát is lehet építeni, de lehet, hogy azt majd később. De hidakból nagyon sok fajtát, tehát ez egy eléggé jó dolog. Mindjárt kifejlesztjük ezt a logisztikai optimalizálást. Itt majd már a vasutat is be lehet kötni. Egyébként a játék korai szakaszában ez nagyon vicces, is volt már villamos, de még a vasúti sineken közlekedett. Na, mehet most már a Party Member Ranking. Ez pedig arra kell, hogy csak azt vegyük föl a pártba, aki megfelelően lojális hozzánk. Hát azért az nem mindegy, szóval nem mindenki jöhet az orgiákra, meg hasonló dolgokra, meg nem mindenki fogyaszthat nyugati alkoholt. És akkor dicső Celdány településünk, amely immáron ide is be van kötve, működhet. Megnézem, hogy miből mennyit termelünk, mert lehet, hogy akkor a felesleget el lehetne adni. Szerintem bátran. Létrehozunk egy olyan vonalat, ami elvileg már majd az exportért lesz felelős. Akkor itt elindultunk 3,6 tonnányi hajával, azt nem tudom, hogy miért csak 3,6 tonnányival, és elvileg ezért mi majd pénzt fogunk kapni. Kemény 1077 rubelt kaptunk, de ez már valami exportot jelent, ezzel azért kicsit lehet csökkenteni majd a pénznek a erodálódását, és ő is itt kirakja, mert mondjuk egyébként igen, elég sokat importálunk, tehát most már 50 000-nél tartunk, az exportunk meg jóval kevesebb, de jó, akkor lehet, hogy ezt az alkohollal is el fogom játszani. Itt elérhetővé lehet tenni azt, hogy legyen bűnözés, ebben az esetben pedig kellenek olyan autók, akik erről gondoskodnak. Jó, akkor egy következő lépésként, amíg várunk arra, hogy a titkos rendőrséget kifejlesszék, akkor én addig elérhetővé teszem ezt is, tehát nem ugyanaz a titkos rendőrség, mint a normál rendőrség, a titkos rendőrségnek inkább egy ilyen megelőző szerepe van. Azt mondja, itt van. Így, és akkor innentől kezdve pedig a bűnözés is fog jelentkezni. Talán ekkora városnak még elég lesz egy kisebb rendőrség. Aztán, ha nem, nem. És akkor ide pedig lehet majd venni nekünk rendőrautókat. Csehszlovák rendőrautó, Szovjetunió, vagy akár egy jó kis Trabant. Szerintem mehet a Trabant. Szívből remélem, hogy ezt nem kell beállítani. Akkor tökön szúrom magam. De ezt nem kell szerintem, hanem hogyha majd valami bűneset lesz, akkor szépen ki fog menni. Ez tök jó, hogy így fokozatosan hozzá lehet adni a dolgokat. 9% a munkanélküli. Már megy is. Már valahol bűneset történt. Hú. Hát... Ki is ment Trabanttal? Nem az Ötvös Csöpi. Kerr András az Ötvös Csöpi filmben. Volkspolizei, néprendőrség. Trabantba szállni, élvezet. Na, hova megyünk? Ki követett el? Aha. Itt az új házban. Történt valami? Vagy csak járőrözik. Akkor ezek szerint csak járőrözik. Ja, és itt megmutatja, hogy hány kilométert tett már meg, még egyet se. Szerintem nem reális, de mindegy, ez akkor is nagyon jól néz ki. Akkor ez csak járőrözik, de nem baj az. Ezt lehet. És akkor a másik, mivel 2 vettem, az viszont valahol máshol lehet. Hol vagy te?
Igen, 2 vettem. És 4 lehet összesen. Amikor meg lesz majd a titkos rendőrség, most már 2/3-ánál tartunk a fejlesztésnek. Pörgethetjük. Akkor már nagy fekete autót is lehet majd csinálni. És nem is vagyunk annyira rosszak egyébként, mert hogy azzal, hogy önmagában kaját exportálunk, már a felét fedezzük a veszteségeinknek. Építsünk akkor egy titkos rendőrséget. Itt a titkos rendőrség. Mondjuk így ide. Ide. Have a functional secret police. Ehhez ugye csak az kell, hogy vegyünk nagy fekete autót. Mondjuk így 2. És így, aki nem eléggé lojális a rendszerhez, azt be tudjuk vitetni. Igen, már van egy ügynök, aki dolgozik. Ja, legalább 3 nagy fekete autónak kell lenni. Na jó, ez azért még ilyen félelmetesebben néz ki, ez a Mars ponton, úgyhogy akkor még veszek egy ilyet. Úgyis inkább a dollárt költsük, mint a rubelt. Jó, felét fedezzük a veszteségeinknek, már ez is csak valami. Hát szerintem simán lehetne itt még exportálni kaját. Jelen pillanatban 3-an dolgoznak a titkos rendőrségnél, és 10 kell elérnünk ahhoz, hogy ezt a részküldetést teljesítsük. És itt be lehet állítani, hogy mennyi legyen a lojalitása, hogy mennyi legyen az a minimális lojalitás, amennyivel engedjük egyáltalán, hogy itt dolgozzon. Egy jó kis játszóteret lepakolok ide. Mindenfajta szigorúan beton alapú, hogyha leesik valaki, akkor azt megérezze. Ez ebben az időben így ment. A rakétamászókát még nem látom, de lehet, hogy az majd a nagy játszótéren lesz. Tehát ez abszolút olyan, hogyha itt valaki elesett, vagy leesett, az garantáltan utána valamilyen egészségügyi beavatkozást igényelt. De ebben a korban ez normális volt. Azt mondja, hogy meg kell emelni legalább 50%-ra a lojalitás. Jó, hát akkor emeljük meg. Itt ez sikerült. És akkor egy következő küldetés. Ez már majd csak a legközelebbi alkalommal szénbányászattal, illetve a vasúttal fogjuk majd ezt folytatni. Én ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket, hogyha tetszett a videó, akkor kövessetek be, illetve dobjatok egy lájkot, iratkozzatok föl a csatornára. Mindenkinek kellemes hétvégét, jó pihenést kívánok, sziasztok!